Na, jó napot kívánunk! Üdvözlünk ismét a Horváth Gazdaság csatornáján benneteket. Ezen a szép napsütéses hétfői napon kezdődik egy hét. Újabb küzdelmekbe fogunk belevágni, újabb sztorikba. Reméljük jó kimenetellel. Na, itt vagyunk ezen a lapos patakmenti területen, amit mondtam az előző videóban is, hogy maradt itt 10 hektár, amit nem vetettünk el takaróval. Ez itt kb. 5 hektár, meg a patak túlsó felé van 5 hektár. Az előbb próbáltunk ott bemenni a Toyotával, állj vissza! Ja, nem tudom, hogy látjátok-e rendesen, de hogy térdigérőbe belementünk kb. Egy szempillantás alatt, úgyhogy éppen csak visszabírtunk kortatni belőle. Már nem annyira sáros a föld, mert volt itt ugye a hétvégén, múlt hétvégén egy közel 20 mm eső. Szomszédunk már megásta kézzel ott a partnak az oldalát, hogy folyjon valamennyi víz lejjebb ment. Figyeld, amíg ott Toyotával nem lehet oda bemenni, addig a sárgávas, az még tehetetlenebb, mint a Toyota. De nem ott megyünk be, fiam. Hát úgy értem, de a máshol ki kell próbálni, ha be akarunk menni alapból, ott be kell menni a Toyotával. A Toyota bebír menni, akkor úgy fogunk jönni. Vagy akkor úgy kell behúzni. Úgy fogunk jönni, hogy 2 traktorra fogunk jönni kötéllel, és ott középpen megpróbálunk bemenni, végigjönni az árkon, és ott megpróbálunk még nyitni a patakparton rakodóval, hogy folyjon le. Jobban. Mert magasabban van ugye a part, és nem folyik le a víz, és onnan, meg itt van egy vízér szerintem, itt, és onnan föntről, ami lezúduló csapadék, az mind ide kerül le hozzánk, arról a hát is pont ott van a földnek a legalacsonyabb része, ott áll szomszédos domboldalról, meg a fő túlsó feléről. Igazából tükröződik az egész, mert ott is a másik sarokban áll meg. Hát nem. Nagyjából. Nem, mert ott folyik le végig, ott van egy ér. Jó, ott van egy árakás már, vagy hát egy ilyen lefolyó, de ott is régebben ugyanúgy megállt, mind itt. Mert ott is pont az a legalacsonyabb része a földnek. Hát ott egy kicsit kagykós, ugye, mert az évek alatt mindig oda jött ki a szétszántás, és hiába próbáltuk utána már visszaigazítani, mindig úgy maradt a terület, és ott végig, onnan föntről, mert ez egy ilyen nagyon hosszú tábla, egy ilyen kilométer hosszú tábla, onnan folyik erre lefelére, és mindig itt csapódik le a víz itt ezen a részen, a szomszédén, meg a miénkén. Ja, hát az összes eső. Jobban áll, mint a miénkén, oda nézesz. Ja, látom, igen. Na, hát meglátjuk, hogy délután tudunk ebből valamit alkotni. Előbb pakolunk otthon, és akkor majd meglátjuk. Látjuk, hogy holnap lesz belőle valami. Vagy nem tudom. Ja. Kijövök a kis traktorral, és akkor hozunk kötelet, ott középen talán át tudunk menni. Ja. Először a kis traktorral megpróbálok átmenni, és ha át tudok, akkor talán át is bírlak húzni. Ja, hát vagy nem. Hát az volna a lényege, hogy le tudnánk kereszteni ezt a vizet, mert lefolyna ám ez. Csak tudjunk bemenni oda. Hát itt esélytelen bemenni a rakodóval, a traktorral még talán be lehetne menni. Bár mondjuk a gémmel lehet be tudná húzgálni. Nem, itt biztos, hogy nem. Itt nem kilódunk, mert azt utána meg majd jövő nyárig itt marad. Mindegy, megyünk be, és meglátjuk, hogy mit tudunk tenni. Hogy szétakasztunk. Ja, kedves barátom, gazdatársam, héten akarnak szállítani, és mi az ősszel a mérleg
elé pakoltuk a pótkocsikat. Na, beindult a Brizely. Leakasszuk a gabonás kocsit, aztán felakasszuk az egyik fix platósat, és akkor eltesszük hátra oda a másik a kék pótkocsi mögé. Megfölvesszük a másik fix platósat is, és akkor szabad lesz a mélek, a gazdatárs holnap tud jönni. Tudnak jönni bikát mérni. Aztán majd még meglátjuk, hogy mit teszünk. Igen, pötty, tudjuk, hogy kevés a levegő. Azért állunk. Na, az előző videók kommentjához szeretném hozzáfűzni, hogy most már sokatszorra kapom azt a negatív kommentet, hogy nincs pénzem pengére. Most elmagyarázom egyszer és utoljára, hogy nekem egészségügyi okokból nem tudok borotválkozni. 18 éves koromban kaptam egy nagyon komoly szakálfertőzést, úgyhogy majdnem lerohadt az egész arcom. Tiszta seb volt az egész arcom. És én azóta nem tudok semmilyen, se pengével, se elektromos borotvával, semmivel nem tudok borotválkozni, mert azonnal tiszta kiütés és tiszta seb lesz, és vérzik az arcom. Azt tudom tenni, hogy hetente, 2 hetente nullás géppel az asszony leszokta nekem borotválni, hogy ne nőjön meg nagyra, mert nem bírom, én sem bírom viszket, és melegem van benne. Higgyétek el, hogy nekem se ez nem egy öröm az egész, de úgy látom, hogy vannak olyan emberek, akik ezt valahogy egy ilyen, nem is tudom minek nézik. Én nem tudom, 2024-et írunk, nem 1940-et vagy 50-et, amikor kötelező volt mindenkinek borotválkozni, hogy ha lerohadt a pofája, akkor is. Na, ennyit erről, mert csak fölhúzom magamat rajta, úgyhogy nézzétek el nekem, szépen kérem, nézzétek el nekem, hogy én ilyen szőrös vagyok. És nem akarom azt mondani, hogy aki nem kíváncsi rám, akkor az ne nézzen, de hát ez van. Úgyhogy röviden erről ennyit, én egészségügyi okok miatt vagyok szőrös, és ennyi, kész. Aki nem bírja nézni, ne nézzen, nem tudok mit csinálni. Szóval értitek, miről van szó. Úgyhogy ez röviden erről ennyit. Most várjuk, hogy termelje a levegőt, és akkor leakasszuk a kocsit. Felemeljük a hátulját. Helyesen. És akkor átmegyek a másik oldalra. A kék kocsit egy kicsit arrébb tesszük, hogy mellé férjen a másik. Ó, gyere így egyenes! Passza! Szuper! Pirosat megkapod, az elég lesz. Nekem az zöld a kedvenc színem. Hát akkor befestett zöldre. Zöld színű. Attól ne köpködj, elegen vagyunk 4-en. Hogy? Mondom, ne köpködj, elegen vagyunk 4-en. Na. Termeld a levegőt.
Gyere, amíg ezt főtermelni, felakasszuk a kocsit. Ide veszük a távirányítót. Ezt nem fogjuk tudni erre felakasztani. Már miért nem? Azért mert olyan magas. Dehogy nem tudjuk. Azért csak felakadt. Tudod, fiam, csalóka, mert a nyereg tud nagyon sokat lefele billenteni. Semmi baj. Annyit tégy meg, hogy a pirosat tedd rá. Ha csak a pirosat, elég a piros. Na most már addigra főtermelte. Úgyhogy pakolhatunk. Ha kiszedem, egy picit hátrébb tolod. Ha most már átment rajta, mindegy, akkor gáz lejjebb veheted. Nem kell fa alá, mert vestinges a pótkocsi. Ez az életben nem megy sehova, se új Westing munkahengerek vannak rajta, mehetsz. Ne állítsd meg, ne állítsd meg! Eljövök ide, félreállok, ezt mindjárt vidd hátra, hozd a sárgát, és ott meg kell igazítani ezt a gödröt. Hogy ha megint lesz dolcsa, akkor nehogy ne tudjam visszaakasztani. Hozza a rombolót. A csúcs ragadozót. Ez egy őrült egy jószág. Ez nem számít, ha le van téve a kanál, az durroda neki. Na, Mátyás kicsit megnyírt ezt a bodzabokrot is, mert állandóan vágott mindent. Kicsit elsimítottuk a kupacot, betemettük a gödröt. Úgyhogy most már kis tereprendezést megcsináltuk, úgyhogy most már be tudjuk tenni a pótkocsit a helyére. Aztán haladunk tovább. Na, akkor megérkeztünk a füstről. Most lettek kész a sonkák. Kedves jó barátom, gazdatársam, Vitéz László megfüstölte nekünk a sonkákat. Úgyhogy itt a éves elemorzsiánk. Úgyhogy munkának az eredménye. Jó néz ki, mi? Másnap reggel. Next day. Indulunk a mocsárba. Good morning.
harcra felkészülve meglátjuk, hogy mit tudunk csinálni. Próbáljuk a vizet leengedni a föld végéről. Na de haladjunk. Nem próbáljuk, megcsináljuk. Igen, csináljuk. Persze. Csésen ide értünk. Most szemre vételezzük, hogy Szederind a bokorig. Na hát azért kell megmélyíteni. Na, készül a gödör, az árok. A kezdetől hideg szél fújni, fölvettem a sapkát. Na akkor megástuk, hát szegény, ahogy sikerült, nem vagyunk nagy földmesterek. Most egy kicsit kerékkel megpróbálok ott csapást csinálni, hogy jobban folyjon rá, azt akkor többit már gravitációra bízzuk. Na, úgy néz ki, megindult primán. Kicsit keréknyommal megindítjuk, lesz húzása neki. Már folyik bele a patakba. Ha kellett volna valahonnan egy ekét húzni, az a baj, nincs függesztettekünk. Húztam volna egy borázdát végig, akkor gyűjt volna végig rajta le. Az lesz a baj, hogy majd ott még mélyebben van. Szerintem ott középpen lehet, hogy mélyebben van, és lehet, hogy hát hogyha majd lejjebb folyik, akkor megint kijövünk, és akkor itt csinálunk tovább árkot, hogy legyen hol lefolyjon. De így lehet, hogy egy-két nap alatt lefolyik, aztán hogyha nem lesz még sok eső, akkor leszivalkodik. Hát most a tavaly volt itt víz, előtte 2 évben nem volt víz egyáltalán, teljesen bebírtuk vetni, nem volt probléma, ugye szárazság volt, de volt itt 9-10 tonnás kukorica a szárazságban is. Hát most ezt majd meg kell oldanunk, ezt a vízlevezetést, hát volt ez melliorálva ez a terület, de hát lehet, hogy 50 vagy 100 évvel ezelőtt a fene tudja, ott vannak az aknák benne, de azok már biztos, hogy azok a csövek el vannak tömödve, úgyhogy az lesz a vége, hogy ezt a részt be kell csöveznünk. Matyus! Hallod? Ne zárd még be! Megnézzük ott fölül is. Folyik most jól? Ó, ömlik. Ömlik. Ömlik lefele a víz. Szuper.
Biztos kell neki egy-két napra, amíg lefolyik. Kóbor! Elmegyünk, megnézzük fölül is, és meglátjuk, hogy mi a helyzet ott. Na, itt nem csinálunk semmit, itt is van egy pici víz. Ott régen volt nyitva egy lefolyó, de az most vissza van temetve, mert a víz a patakban magasabban van, mint itt ez a rész, úgyhogy ha most ezt is megnyittanánk, akkor inkább ide kifolyna a víz. Ez szegény nincs kotorva rendesen az árak, úgyhogy készen vagyunk. Vízlevezetésen, hát itt is van egy kicsi, de ezzel nem tudunk mit csinálni, mert ez majd főszivalkodik.